Hi everyone, this is Esti here and welcome back to my channel. This video is a language tag video where I'm going to be answering all the questions regarding foreign language learning, and because I have quite a few questions, let's get started. Well, considering the fact that I've only been in the United States for 5 years and I spent almost my entire life in Hungary, I was born and raised in Hungary and lived there up until I was 23 years old. My one and only native language is Hungarian. My first memories come from elementary school when I was around 8 or 9 years old, and we had this song that we had to sing all the time, and the song was about like farm animals, pigs, cow, sheep, and basically the song was just trying to teach us basic vocabulary, house, and everything, and we were holding each other's hands, going around in a circle, singing. That's, I think, the earliest memory that I have regarding learning English. And then Italian and Spanish, nothing special. It was just a lesson, and we opened up the book and the teacher started speaking in Italian, and I was like, wow, that's really cool. It was very motivating. Like, I wanted to learn how to speak Italian fluently right away. I have studied English, Italian, Spanish, and Swedish. English because I realized at a very young age that I wanted to travel a lot and I knew I had to speak fluent English. And I mean, even now, 2017, I feel like you're missing out on a lot of things if you don't speak a little bit of English. And then Italian because I wanted to study Spanish originally, but I didn't have the opportunity to do that in my high school, so I had to pick up Italian. And then later, as a grown-up, I just started studying Spanish on my own. And then Swedish because I got to spend 6 months as an exchange student in Sweden. It totally affects how I learn languages because I'm a huge believer that how you do anything is how you do everything. I don't believe in shortcuts in life. I feel like you need to invest your time and you need to work hard to get results, and I knew that from the beginning. And also the fact that I like talking to other people. I enjoy listening, asking questions, just observing. So I think if you try to learn any foreign language, it's a huge plus if you like to be social, because speaking is the key. It's very hard to learn a foreign language if you are shy, if you never speak the language. The only way to do it is to do it, to practice it. To be honest, I enjoy both. So I really enjoy working in a class where I can just learn from other people. There's always going to be someone who's better than you, and I think it's a really good thing. And it's very interactive. You ask each other's questions, and it's just a fun environment, I think, to learn anything. But I also enjoy the one-on-one private lessons because you get this personal attention. So if I'm interested in a particular field, I would say fitness or yoga, or I have a hobby, then the teacher helps you to be better at that area because the attention is so personalized and the topics that you talk about is mostly about you and what you're interested in. So basically you get to practice more what you want to talk about, what you talk about more often anyways. I'm very old school, so I love good old printed books. I love exercise books and printed sheets, whatever makes you sit down and study and practice and invest the time. So I'm not a huge fan of these new apps and other type of systems that they come up with basically every year. Every year there's something new, some kind of magical application that's gonna help you speak a language fluently in 1, 2, 3 months. Like, I don't believe in that. I am very traditional and old school. Like, I need books. But I do enjoy social media. I do enjoy using social media for language learning. And by that I mean YouTube and podcast channels. My favorite podcast is The Tim Ferriss Show and Project Life Mastery. And on YouTube, I just watch whatever I'm interested in. Mostly it's gymnastic related videos, yoga, fitness, running, things like that. So just find something that you like, because then it's not a chore anymore. You just watch something in another language and you're just gonna pick up so many awesome words and expressions
in a very fun way. I live here in the United States, so English is a 24/7 practice. In my case, I constantly observe and listen and ask questions, and it's a never-ending process. I always want to be better. I always want to expand my vocabulary. I always want to know, why do they say that? How can I say it better? How can I say it nicer? So active learning all day long. And Italian and Spanish, I wish it was a little bit more, but I know it could be more if I wanted. I would say an hour and a half of Italian a week. I just read certain blogs every week, and then Spanish an hour a week, an hour and a half, maybe two, depending on my schedule. But same thing, I like to read blogs on a weekly basis, and I also watch the good old telenovelas that I used to watch when I was a kid in Hungarian, but now I watch them in Spanish. And since I already know the story, it's a little bit easier, but they help me so much to just pick up everyday conversational Spanish. So I'm not shy to say that I think I have reached my long-term goal. The goal that I set for myself years ago with English, where I just wanted to be fluent and I wanted to be able to watch a movie, listen to podcasts and videos with no problem. And basically I just want to get to this point where I am no longer brain dead at the end of the day. Because when I try to learn a foreign language initially, you know, it's very exhausting. All day long you listen, you observe, you try to speak, and you just can't take it anymore. At the end of the day, you just want to speak in your mother tongue, and I don't have that anymore. So not only that, but I think in English, because oftentimes I catch myself translating my thoughts from English back to Hungarian, which is crazy. I even count in English. And Italian, Spanish, well, I want to bring back the old Italian I had, because I used to be a lot better. And Spanish, I don't have any big goals with Spanish. So I don't want to speak business Spanish. I don't want to get to a very advanced level, but I do want to have a normal everyday conversation at a reasonable pace. Because right now I can read everything, I understand, but when I want to speak, then my pace is pretty slow, because I'm constantly thinking about the words, conjugating, and so, you know, that needs some work. So that's both my short and my long-term goal for Spanish. Brazilian Portuguese, without any hesitation. It is the absolute most beautiful language in the world, I think. I just love how it sounds. I love how relaxing it is. I love everything about it. I used to have a lot of Brazilian friends when I was an au pair, and I always just asked them to speak in front of me. I was like, can I just listen, please? It just sounds so beautiful. If you are familiar with Brazilian Portuguese, I'm sure you know what I'm talking about. If not, check it out. Even in these days, sometimes I just put on some songs or videos so that I can hear the language, and that's why it's the next language on my bucket list that I would like to learn. One day we will see. As you guys can see, I'm a little bit obsessed with this topic. Well, not obsessed, but I just really like foreign languages, and I have a lot of videos on this channel. Unfortunately, most of them are in Hungarian, where I try to share my advice and tips regarding grammar, vocabulary, whatever that is. But if I have to choose one advice, that would be accepting the fact that it's not going to be easy and fast. Like I said before, there are no shortcuts, no magic ways, no ways to get away from the hard work. You need to accept the fact that it's going to take time. You can pick up a language really, really fast, but to be able to actively using it, it's a totally different story. And basically, it's a different story depending on what your goal is. Do you just want to get around, say a few words, or you really want to take that language skill to the next level? Because that's going to take some hard work. And
that's what I feel that a lot of people don't want to do it. They just want the easy way. And I always tell my students that you have to accept the fact that it's gonna take dedication and time and hard work, and then that's it. If you accept it, the sooner you accept this fact, the better you will be on the long term, because you're not gonna, look for these loopholes, how to not do this, how to not do that. You have to study the basic grammar structures, and you have to study or memorize the basic vocabulary there. Now, how you do it, it depends on your personality, it depends on how you like to study anything, but you just have to know that you have to do it. There's no other way than do it, just like anything else in life. And that's it for my language tag video. Let me know in the comment section what you think. I love reading your feedback, and keep an eye on this channel because I'm going to be posting more videos where I speak English and Hungarian. And thank you so much for watching this one. I hope you have a great day. Bye! Sziasztok, üdvözlök mindenkit újra a csatornámon. Én sosem csináltam még ilyen tag videót, és úgy gondoltam, hogy ha már így az elsőt megcsinálom, akkor olyan témában legyen, ami igazán közel áll a szívemhez. Éppen ezért kíváncsi voltam, hogy vannak-e olyan kérdések, amiből lehetne ilyen idegen nyelvtanulós tag videót csinálni, és az a helyzet, hogy vannak, találtam is, mások is készítettek ilyen videót, úgyhogy én is meg fogom válaszolni ezeket a kérdéseket, és remélem, hogy tetszeni fog nektek a videó. Ez teljesen egyértelmű számomra, hiszen még csak 5 éve élek az USA-ban, az egész életemet szinte Magyarországon tartottam, így természetesen a magyart tartom anyanyelvemnek, és mindig is a magyart fogom. Az első emlékeim úgy általános iskolában nyúlnak vissza, amikor angolul tanultunk így, azt hiszem talán már alsó tagozatban is, de csak ilyen harmadik, negyedikben, és ha jól emlékszem, akkor volt ilyen kis nóta, amit kellett énekelnünk. Fogtuk egymás kezét, mentünk így körbe az osztályterembe, és azt hiszem, hogy ilyen farmmal kapcsolatos kis dalocska volt, tehát akkor volt benne, hogy a farm, meg a tehén, a cow, meg ilyen mindenféle állatok voltak benne, és azt hiszem, hogy ez így a legelső emlékem, amely megmaradt. Ami az olasz és a spanyolt illeti, ott azért nem kell visszamennem ennyire régmúltra, igazából, mint minden nyelvet, bármilyen más idegen nyelvet, úgy kezdtük, hogy rendesen egy tankönyvvel, és igazából ezek az első emlékeim. Én angolul, olaszul, spanyolul és svédül tanultam. Angolul azért, mert azt hiszem, hogy ez elég alap, nehéz úgy meglenni ma, hogy az ember egy icipicit nem beszél, ebben nem is megyek bele, szerintem ez egyértelmű. Olaszul azért, mert én spanyolul szerettem volna, csak nem volt lehetőség rá a középiskolában, ahova jártam, és éppen ezért spanyolul azért kezdtem el, mert mindig is azt szerettem volna, és azt már így totál felnőtt fejjel magamtól. Svédül pedig azért tanultam 6 hónapot, mert én Erasmusszal kint voltam Svédországban fél évet, és ott, ha már ott voltam, akkor nyilvánvalóan felvettem a svéd 1 és a svéd 2 tantárgyakat, és ahhoz képest, hogy mennyire rövid ideig tanultam, szerintem elég jól ment, egy ilyen alap társalgási szinten voltam, csak sajnos semmi, de az ég egyet a világon semmi nem maradt meg belőle, mert tényleg az, hogy ezt nem tudtam senkivel gyakorolni, nem rohangálnak igazából svéd ismerősök minden nap Magyarországon, úgyhogy az teljesen elfelejtődött, éppen ezért nem is tartom említésre méltónak, tehát hogy nem tartom úgy, hogy én beszélek svédül, vagy tudok svédül, nem. Tudtam valamikor, kész, elfelejtettem. Én azt gondolom, hogy ez teljesen befolyásolja, mert a nyelvtanulást is úgy tekintem az életben, mint minden mást, hogy nincsenek ilyen kiskapuk, hanem igazából le kell ülni, meg kell csinálni a munkát, siettetni nem lehet, illetve a következetesség, és az, hogy a személyiségem még hogyan befolyásolja, igazából az, hogy én nagyon kommunikatív, beszédes vagyok, tehát úgy nem lehet megtanulni beszélni egy idegen nyelvet, hogy nem beszélünk, ugye? Tehát én próbáltam mindig is keresni, tehát nagyon aktívan keresni az idegen nyelvű társaságot, nem félni megszólalni, kezdeményezni a beszélgetést, és én ezt szoktam tanácsolni a tanulóimnak is, hogy úgy nem fog menni a beszéd, mint készség, hogyha nem beszélünk. Tehát ugye csak úgy lehet valamit csinálni, hogy ha csináljuk. Szóval, hogy van egy elmélet része, meg van az, hogy ez menjen is. És én mindenhez így állok hozzá, tehát a jóga is, tehát hogy meg lehet nézni igazából
300 jóga videót azzal kapcsolatban, hogy kell egy napüdvözletet megcsinálni, illetve le lehet teríteni a kis jogaszőnyeget, és meg lehet vele próbálkozni, és újra, és újra, és újra, és újra. Tehát, hogy elmélet, gyakorlat, ez számomra mindig is kéz a kézben járt, ezért mivel én minden területét így fogom fel az életnek, minden, amit az ember elkezd tanulni, ilyen az én személyiségem, ezért természetesen nagyban befolyásolta a nyelvtanulást is. Én mind a kettőt élvezem, az a helyzet. Tehát én nagyon szerettem csoportban tanulni olaszul is, mert mindig van, aki jobb nálad, ugye? Tehát, hogy mindig élvezett hallgatni azt, aki gördülékenyen beszél, mindig lehet tanulni valamit másoktól. A magánórákat pedig azért szeretem, mert ott teljesen ugye személyre van szabva, tehát igazából, hogyha én egy valamiben érdekelt vagyok, tehát van egy adott hobbim, mondjuk szeretnék beszélni sportról, fitnessről, akkor megkapom azt a személyes figyelmet mondjuk a tanártól, aki segít abban, hogy egy adott témában mondjuk jobb legyek. Illetve nyilvánvalóan, hogyha beszédet helyezzük középpontba az órán, akkor egyértelmű, hogy egy személyes órán sokkal nagyobb figyelmet kapsz, és ebből kifolyólag hatékonyabb is, de én imádtam a csoportos órákat is. Igazából klasszikusan nyelvtankönyvek. Én erről készítettem is egy videót egyébként, hogy melyek a kedvenc könyveim mind angol, mind olasz tanuláshoz, úgyhogy annak a linkjét be is tudom nektek rakni ide a videóba. Továbbra is azok a kedvenc forrásaim, és nagyon szeretek nézni videókat a YouTube-on, mint sokan mások, illetve podcasteket hallgatni. Podcastből a Tim Ferriss Show a kedvencem, illetve a Project Life Mastery, és YouTube-on pedig minden, ami ilyen gymnastic bodies, fitness, yoga, ezekkel kapcsolatos videókat szoktam nézni, illetve a self-improvement, business, entrepreneurship témában ott is megtaláltok. Ami az angolt illeti, az 0-24-ben aktív nyelvtanulással töltöm, mert én magyarul csak akkor beszélek, amikor Skype-on mondjuk családdal vagy barátnővel telefonálok, azon kívül semmi, tehát igazából nekem az egész nap egy nyelvtanulás, de ez azért aktív, tehát én azért tartom aktívnak, mert én mindig kérdezek, mindig figyelek, tehát nem csak így el vagyok az anyanyelvi környezetben, mint a befőtt, hanem én folyamatosan próbálom javítani az angolomat. Ami az olaszt illeti, ott ilyen heti, ilyen másfél óráról beszélhetünk, tehát van egy adott blog, azt mindig el szoktam olvasni, illetve megnézek különböző videókat, és ami a spanyolt illeti, az most egy picit több, azt mondanám, hogy olyan hetente 2 óra hosszát szerintem aktívan rászánok. Ez azt jelenti ott is, hogy olvasok egy bizonyos blogot, megnézek bizonyos videókat, illetve gyakorlok feladatokat. Sokkal többet szeretnék, de most ennyi fér bele. Ami az angolt illeti, én úgy érzem, hogy elértem a célomat, amit szerettem volna, hogy anyanyelvi szinten kommunikáljak, csak vannak olyan részek igazából szókincsbe, amelyek annyira szakszókincsnek számítanak, hogy nyilván azért az homályos terület, és abban folyamatosan szeretnék jobb lenni. Viszont azért tudom, hogy a régebben kitűzött hosszú távú célomat elértem, mert meg tudok nézni egy filmet, meg tudok hallgatni egy podcastet, és igazából úgy el vagyok egész nap, hogy nem fáraszt le már agyilag, illetve a másik dolog, hogy gyakorlatilag angolul gondolkodom, és nagyon sokszor azt érzem, hogy angolról fordítom vissza magyarra azt, amit szeretnék mondani. Olasznál mind rövid, mind hosszú távú cél az, hogy szinten tartsam. Először is visszahozzam azt a szintet, ahol voltam, mikor végeztem az egyetemmel, és aztán azt valahogy szinten tartsam. Ugye ott is gazdasági középfokú nyelvvizsgát sikerült letennem, illetve volt egy olyan szakasz az életemnek, ez egyébként hihetetlen számomra, de volt egy olyan szakasz, azt hiszem egy fél év, amikor annyira az olaszra koncentráltam, és kint is voltam Olaszországban ösztöndíjjal, hogy gyakorlatilag jobban beszéltem, mint angolul. Ez nem tudom, hogy lehetett, de volt egy ilyen rész, és az a helyzet, hogy szeretném visszahozni, illetve szinten tartani. Spanyolnál pedig azt gondolom, hogy hosszú távú cél egy középfokú társalgási szint. Én most is el vagyok, tehát alapfokon el tudok társalogni, gyakorlatilag el tudok olvasni nagyon sok mindent, könyvet, újságot, de ami a beszédet illeti, ott azért van némi fejleszteni való, így sebességet illetően, úgyhogy azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó kis cél, hogy egy ilyen mindennapi társalgást azért normális tempóban le tudjak folytatni, ezt szeretném. Számomra az angolban a legnehezebb, azt hiszem, hogy ezek a jelzői és határozói igenevek voltak, tehát ezek a
being és harmadik alak, meg having been és harmadik alak. Nekem ezeket nagyon sokáig tartott megértenem, és azért is tudom, hogy ez volt a legnehezebb, mert ez is volt a mérföldkő. Tehát amikor én ezt már úgy tudtam használni, hogy nem is igazából nagyon figyeltem rá, hanem természetesen jött, akkor tudtam, hogy már angolul gondolkodom, és nem magyarról fordítok angolra. Olasznál és spanyolnál pedig szimplán az igeragozás, tehát maga az, hogy minden igét mindenhol ragozunk, és nyilván ez az angolban nincsen, éppen ezért az volt nekem a legnehezebb, hogy ennek a sebességét meggyorsítsam. Tehát, hogy azért más az, amikor már úgy beszél az ember, hogy nem pörgeti le a táblázatot a fejében, mint ahogy én nagyon évekig igazából olaszból ez volt, hogy az ember mondaná mondjuk egy múlt időt, vagy egy feltételes mondatot, és így rendesen pörgettem le a táblázatot. Tehát ez volt nekem a legnehezebb. Szimplán ezt megemészteni, hogy minden igeidőben, minden személyben ragozni kell az igét, és amikor az ember ezen túllép, akkor igazából ezek a nyelvtani dolgok már nem is nehezek, hanem inkább csak kihívások. Kihívások, és akkor az ember átlendül, megtanulja, hú, de szuper, megértette, de hogy válaszoljak a kérdésre, nekem ezek voltak a legnehezebbek. Hogyha visszaemlékezem, hogy a legzavarba ejtőbb dolog, amit rosszul mondtam, az talán az volt, mikor Svédországban voltam cserediák, és kimentünk a többiekkel egy picit szórakozni, és biliárdoztunk. Na most mindenki eltűnt, azon kaptam magam, hogy tök egyedül vagyok, hogy senki nem jön játszani, és átkiabáltam a srácoknak, hogy hey, come over here, és azt szerettem volna mondani, hogy hát senki nem játszik velem, egyedül játszom, ezért mondtam nekik, hogy come over here, I'm playing with myself. És utána felvilágosítottak, hogy az I'm playing with myself, az egy picit más jelent. Mindenki nézzen utána, hogy miről van szó. Az idegen nyelv, amely számomra az abszolút leggyönyörűbb, az a portugál, amit Brazíliában beszélnek, tehát ez a Brazilian Portuguese. Ugye amikor au pair voltam, akkor összebarátkoztam lányokkal Brazíliából, és amikor ők egymással beszélgettek, ez nekem élmény volt hallgatni, és mostanában is szoktam ilyen portugál dalokat, vagy különböző zenéket hallgatni, mert mondom, teljesen ilyen nyugtatóan hat rám, elképesztően szépnek találom ezt a Brazilian Portuguese, a portugál nyelvet, és hát egy nap majd meg szeretném tanulni. Nagyon sok tanácsot tudnék adni nyelvtanulóknak, vannak különböző ilyen videók a csatornámon, hogyha gondoljátok, megnézhetitek, de hogyha egyet kell kiemelnem, akkor azt, hogy jobb, hogyha a legelején mindenki letisztázna magában, hogy nincsenek kiskapuk, nincsenek csodamódszerek. Hogyha ezt valaki az elején megérti, szerintem sokkal sikeresebb lesz hosszú távon. Tehát, hogy hiába próbálnak rácsózni mindenféle tanfolyamot, meg csodamódszert, nincsen, tehát semmi nem fogja igazából helyettesíteni a kemény munkát és a befektetett időt. Még akkor is, hogyha valakinek tényleg sikerült társalgási szintre eljutni, mondjuk 3 hónap alatt a nulláról, az nem olyan nyelvtudás. Ez ugyanolyan, mint hogyha én szeretnék kézenállást csinálni jogában. Persze most is tudok kézenállást csinálni, tudom is tartani akár 10 másodpercig, de az olyan is. Viszont vannak különböző gyakorlatok, amelyek arra vezetnek rá, hogy mondjuk 1, 2, 3, 4, 5 év múlva az a kézenállás az ilyen egyenes legyen. És ezeket nem lehet kikerülni, nem lehet igazából házat építeni arra, aminek nincs alapja. És ezt szerintem nagyon sokan próbálják elsumákolni, hogy nem gyakorolják be az olyan nyelvtani alapokat, illetve nem memorizálják az olyan alapszókincset, amire aztán lehet építkezni. Úgyhogy ez a legfőbb tanácsom a kezdő nyelvtanulóknak, hogy fogadják el a tényt, hogy ez időbe telik, és sok-sok befektetett munkában. You were looking for love, made to love, made to love.